Aréna, Magyarország egyik legtöbbet idézett rádióműsora. Várja Önt a stúdióban Balogh Tamás, a Tudományos Ismeretterjesztő Társulat Hajózás Történeti Egyesületének elnöke. A műsor támogatója a Hold, az év alapkezelője 2024-ben. Segítse Ön is munkánkat azzal, hogy feliratkozzik csatornánkra. Köszöntöm az Inforádió hallgatóit, Herceg Zsolt vagyok, az Aréna vendége Balogh Tamás műemlékvédelmi szakjogász, hajóroncskutató, hajózás történeti szakíró, a Tudományos Ismeretterjesztő Társulat Hajózás Történeti Egyesületének elnöke. Jó estét kívánok, köszönöm szépen, hogy elfogadta a meghívásunkat. Jó estét kívánok, köszönöm a meghívást, és köszöntöm a hallgatókat. 7-en meghaltak azon a brit zászló alatt közlekedő különleges luxusjachton, amely augusztus 19-én hajnalban süllyedt el Szicília partjainál a Palermóhoz közeli Porticello kikötőjétől 700 méterre, 15-en megmenekültek. Mit lehet ma biztosan tudni erről a tragédiáról? Ha a műszaki okokat szemléljük, akkor szinte semmit. A világ legtekintélyesebb hajótervezői tömörítő RINA, a Royal Institute of Naval Architects, vagyis a Hajótervezők Királyi Intézete vezetője szintén megkapta ugyanezt a kérdést, és annyit mondott erre, hogy jelenleg azt még megsatszolni sem lehet, hogy mi történt azon az éjszakán. Ez annak a következménye, hogy elvileg olyasmi történt, ami nem történhetett volna meg. Ha csak a hajó műszaki paramétereit szemléljük, akkor biztosan egy olyan járműről beszélünk, amely kivételesen alkalmas volt többek között ilyen viharok túlélésére is. Eleve úgy tervezik ezeket a hajókat, mint minden más hajót, hogy a hajótest belső tere egymástól vízmentesen zárható szakaszokra, úgynevezett rekeszekre van felosztva, így hogyha ezek megfelelően működnek, akkor kizárják azt, hogy egyszerre kerüljön víz alá az egész hajótér, ebben az esetben pedig marad benne annyi felhajtó erő, amelyik a felszínen tarthatta volna. Ezen túlmenően előírásszerű protokoll az, hogy minden ilyen esetben, amikor kiránduló hajózásra kerül sor, a megérkező a tengeri hajózásban járatlan vendégek számára egy biztonsági oktatást kell tartani a fedélzetre lépést követően azonnal, ahol megismertetik őket az életmentő felszerelések feltalálási helyével, a hozzájutás módjával, a használatuk helyes eljárásaival, és sőt, adott esetben a hajó elhagyás gyakorlatával is. És adott esetben ezt szintidőre is kell tudni teljesíteni. Pontosan azért, hogy váratlan események idején is mindenki megfelelő rutinnal rendelkezzen a túlélés érdekében. Ez egy különleges hajó volt, például az árbóca miatt, extrém magas, hosszú, talán rekord magas árbóca volt. Miért kell ilyen nagy árbóca egy ilyen hajóra? Mitől volt ez annyira különleges, még a saját kategóriájában is? Valóban sporthajóként, ha minden igaz, akkor a jelen állás szerint a világ leghosszabb egyárbócos sporthajója címet is viselte, a leghosszabb árbóccal is rendelkezett. 65 méteres hajótest hozhoz, 75 méteres árbóchoz társult. Hogy ez pontosan mit is jelent, érdemes talán felidézni, hogy egy 10 emeletes panelház az 33 méter magas. Nyilvánvalóan azért volt szüksége a hajónak ilyen nagy árbócra, hogy nagy vitorlafelülettel rendelkezzen. Természetesen ezt a vitorlafelületet több kisebb árbóc elhelyezésével is megoldhatták volna, azonban az a hajókezelésben jelenthetett volna adott esetben olyan összefüggéseket, hogy nagyobb számú legénységre lett volna szükség, a belső tereket több helyen osztotta volna meg a hajótestbe mélyen behatoló árbóc, ez a helykihasználásnak a lehetőségeit korlátozta volna, így tűnt praktikusnak bizonyára a tervezők szempontjából és a hajókezelést végző legénység szempontjából egyaránt. Ugyanakkor kockázati tényező, vagy az lehet bizonyos körülmények között, hogy ilyen magas árbóca volt ennek a különleges hajónak? Mindenképpen, hiszen ugye a hajótest hosszához viszonyítva is ez a szokatlan magasság nagyon nagy hangsúlyt helyezett arra, hogy a hajó egyensúlyi állapotát megfelelően legyenek képesek biztosítani. Erre a célra egy változtatható mélységbe leengedhető tőkesúly szolgált, ami a hajótest víz alatti részén egyfajta ellensúlyt képezett ennek az árbócnak, és az árbóc billentő nyomatékát megfelelő módon volt képes ellensúlyozni. Ennek a tőkesúlynak az állítható mi volta ahhoz kapcsolódott, hogy ezeknek a hajóknak a horgonyzási viszonyai a mederviszonyokhoz igazodnak. Abban az esetben tehát, hogyha egy nagyobb vízmélységű kikötőben van, akadálytalanul kiengedhető a teljes hossza a tőkesúlynak, alacsonyabb vízben nyilván fel lehet ezt húzni. Azonban ez egy korlátozott mértékben állítható mélység, tehát olyan helyzet nem nagyon fordulhatott elő, amikor a tőkesúly hiányában az árbóc billentő nyomatéka képes lett volna a hajót felborítani. Tehát felemelt állapotában is ez a tőkesúly elegendő
nyomatékot alakít ki ahhoz, hogy az árbócnak a súlyát ellensúlyozni képes. Beszélünk majd még a tőkesúlyról, de nem a mi dolgunk megmondani, hogy mi történt, azért, mert az olasz nyomozó hatóság is vizsgálódik ebben az ügyben, mert nem biztosak benne, hogy ez baleset volt, hiszen különleges, gazdag, befolyásos utasok voltak a fedélzeten. De az első hírek arról szóltak, hogy okozhatta ezt a tragédiát víztornádó, víztölcsér, légzuhatag. Ezek mik? Ezek olyan légköri jelenségek, amelyek a tenger felett kialakulva a hajók mozgását is befolyásolják, és a biztonságukra is hatással vannak. Közös jellemzőjük, hogy viszonylag hirtelen képesek kialakulni, és nagy károkat okoznak. Itt azonban a közös jellemzők meg is szűnnek. Felvetődött a hajó elsüllyedését követő első sajtóhírekben, hogy adott esetben ez a víztölcsér okozhatta a tragédiát, aztán néhány nappal később a hajózásban járatlanok bedobták a köztudatba, hogy légzuhatag is közrejátszhatott ugyanebben. Már az első híreknél, amikor még csak víztölcsérekről szóltak a hírek, néhányan feltették azt a logikus kérdést, hogy de hát a többi környéken horgonyzó hajó hogyan nem sérült meg. Ha ezt a kérdést egy csak pontszerű pusztításra képes víztölcsérnél feltesszük, akkor a légzuhatagnál is fel kell tenni ugyanezt a kérdést, hiszen az legalább 4 kilométeres területen pusztít. A víztölcsért értem, a légzuhatag, az micsoda? Kezdeném a víztölcsérre, mert egyszerűbb. A víztölcsér ugyanúgy eltérő légköri viszonyok, nyomás és hőmérséklet különbség hatására alakul ki, viszont itt a tengervize melegebb, mint a felette lévő légrétegek hőmérséklete, ez indít el egy a párolgással kialakuló felfelé irányuló légáramlást. És amennyiben ez a tengerfelszín felett lévő légtömegekben egy ciklonnal találkozik, akkor a kettő áramlási és hőmérsékleti viszonyai közötti különbség képes kialakítani egy forgó tölcsért, olyan légáramlást, amelyik a felszínről vizet tud felvenni. Ekkor alakul ki a víztölcsér. Ehhez egyébként viszonylag kis szélsebesség is elegendő, hiszen a felfelé a párolgás következtében emelkedő légtömegek ennek az oldalirányú szélnek engedelmeskedve forgómozgást alakíthatnak ki. És akkor telítődhetnek vízzel, hogyha ugye ciklonnal egyesülve ez a forgómozgás felerősödhet, és a tölcsérben megjelenő vízcseppek súlya felfokozza ennek az örvénylő mozgásnak az erejét. Gyakorlatilag egy örvénydiffúzió alakul ki, kicsit úgy, mint ezt körülbelül úgy tudnánk elképzelni, vagy érzékelhetővé tenni, mint amikor a jégtáncosok piruettet adnak elő, kiterjesztett karokkal, és aztán a törzsük mellé szorosan összezárt karokkal. Ugye a kettő sebessége közötti forgásra jól emlékszünk, ugye a kitárt karokkal lassabban, összehúzott karokkal gyorsabban forog a jégtáncos. És itt is erről van szó, hogy amikor a vízcseppek a saját súlyuknál fogva a tölcsér forgómozgása következtében a központ felé sűrűsödnek, akkor ezzel fel is gyorsítják egyszer is mind a tölcsér forgását, ugyanúgy, mint az összehúzott karokkal piruettező jégtáncos esetében. Tehát egy 20-25 km/órás oldalirányú szél által mozgásba hozott felszálló légtömeg akár 100-120 km/s sebességgel is képes forogni. Viszont viszonylag kis ponton tud pusztítani, mégpedig onnan felveszi a vizet. Ezzel ellentétben a légzuhatag, ahogy a neve is mutatja, nem lentről felfelé irányuló mozgást, hanem fentről lefelé irányuló, pontosan ellenirányú mozgást akar. A kialakulásánál szintén szerepet játszhat a víz, de legfeljebb, mint jégeső ebben a formában. A magas légrétegekben kialakuló jégeső ugyanis lehűti a környező légtömegeket, és az ebből eredő hőmérséklet különbség indítja el azt a folyamatot, amiből végül is a légzuhatag kialakul. Ellentétben a víztölcsérrel ez nem pontszerű. Nagy területen pusztít, ugye az a 4 kilométeres terület az a határterület, ami alapján eldöntik, hogy mikro vagy makroburstről, leáramlásról van szó, ami 4 kilométernél kisebb területen pusztít, az a mikro, amelyik 4 kilométernél nagyobb területen az a makroburst. A jelenség semmiképpen nem vethető össze ebből a szempontból a víztölcsérrel, tehát ahogy mondtam, itt a hasonlóságok ezen a ponton véget is érnek, és ha ez alakult volna ki, akkor biztos, hogy a többi hajó is megsérült volna. Víztölcsér esetén ez nem feltételezhető. Ha volt is víztölcsér, talán majd valaki, egy szakértő kideríti, de vihar biztosan volt, hogy nem tudott arról a hajó legénysége, hogy vihar közeledik, amikor a szicíliai halászok tudták, ki sem hajóztak. Sőt, az olasz meteorológiai hatóság is adott ki a rossz időre vonatkozó figyelmeztetést. Így amikor a baleset végül is bekövetkezett, és utána az olasz sajtó föltette a kérdést a meteorológiai szolgálat munkátarsainak, főleg úgy, hogy a kapitány ugye azt nyilatkozta, hogy ezt nem láttuk jönni, van-e kommentárjuk a nyilatkozathoz, ők azt mondták, hogy az teljesen kizárt, hiszen adtak ki jó előre figyelmeztetést
reagált a változó légköri viszonyokra, bár a víztölcsér kialakulását nem lehet előrejelezni, azonban azt, hogy hirtelen megváltoznak a légnyomás viszonyok, a szélirány, a szélsebesség, ez bizony mind előre látható. Természetesen a vizuális észlelést a történtek idejére tekintettel kizárták a légköri viszonyok, ugye éjszaka volt, konkrétan hajnali 3 óra körül, és hajnali 3:59 és 4 óra 6 között történt a katasztrófa. Ebben az időszakban a víztölcsér, ha jelen volt is, szabad szemmel nyilván nem volt érzékelhető. Az azonban, hogy a kialakulására alkalmas légköri viszonyok vannak, az igenis érzékelhetőnek kellett, hogy legyen. Feltéve, de nem megengedve, hogy a legénység nem nézte meg az előrejelzéseket, nem foglalkozott ezzel. Egy ilyen színvonalú, méretű, osztályú hajón vannak automata vészjelző rendszerek, amelyek figyelmeztetik az adott esetben akár vétkes mulasztást elkövető legénységet, sőt, akár maguktól is elindítanak bizonyos védelmi mechanizmusokat? Nem, ilyenek nincsenek. Ugye kétféle jelzőeszköz van, az egyik a betűszóval rövidítve AIS, amelyik ugye egy olyan pozíció meghatározó rendszer, ami a hajónak a mindenkori tartózkodási helyét mutatja, és van ennek egy vészhelyzeti változata. Ez már csak akkor lép üzembe, amikor a hajó víz alá kerül. Ez akkor automatikusan kiold, a felszínre jön, és folyamatos jelsugárzással határozza meg a parti őrség, illetve a mentésben közreműködők számára a baleset helyét. Mind a kettő üzemelt egyébként a baleset idején. Ezek azonban nem olyan előrejelző rendszerek, amelyek ilyen típusú negligencia esetén biztosítanák az elmaradt ellenőrzések pótlását. Vizsgálják azt is, hogy miért öntött el több helyen viszonylag gyorsan a víz a hajót. Ebből adódik a kérdés, hogy olyan rendszerek sincsenek egy ilyen méregdrága hajón, amelyek automatikusan lezárják például a fedélzeti nyílásokat, hogyha olyan helyzetbe, szögbe kerül a hajó, ami veszélyes rá? Ilyenek már léteznek. Az jó kérdés, hogy ebbe a hajóba beépítették ezeket. Én erről őszintén szóval nem tudok. Minden esetre ez egy kardinális kérdés, amit ez a körülmény is, tudnék a fedélzeti nyílások lezárt vagy le nem zárt állapota jelez, hogy ezek milyen mértékben voltak képesek hozzájárulni a történtekhez. A már említett hajótervezők királyi intézete ugyanis egy elsőként elvégzett hozzávetőleges számítás eredményeképpen arra jutott, hogy ha az összes egyébként rendszeresen ki- és beszállítás anyagmozgatásra használt fedélzeti nyílás egyidejűleg nyitva van, akkor az azokon keresztül beáramló víz nem lett volna elegendő ahhoz, hogy ilyen gyorsan elsüllyessze a hajót. Ugye a túlélő utasok közül volt olyan, aki arról számolt be, hogy a fedélzeten töltve az éjszakát, azt követően, hogy a hajó a horgonyán elkezdett táncolni a felfokozódó légáramlásoknak engedelmeskedve, végül leszakadt arról, a horgony leszakadását követően már 2 perccel a vízben volt. Tehát, hogy olyan gyorsan történt a hajó felborulása és vízzel történő eláradása. Az elvégzett hozzávetőleges számítások alapján ezeknek a nyílásoknak a vízáteresztő képessége ezt nem teszi lehetővé. Tehát valami másnak is történnie kellett ahhoz, hogy hirtelen olyan mennyiségű víz jusson a hajóba, hogy az úszó képességét megszüntesse. Mi történhetett? Mi lehet az a más? Ezen a ponton jött képbe a víztölcsér véleményem szerint. Tudniillik, és a hajó árbóca is itt játszhat bizonyos szerepet, hogyha a hajó árbóca a víztölcsér mozgását olyan mértékben befolyásolta, köznapi hasonlattal élve például a tölcsért kiszúrta, akkor idézőjelben a benne fölhalmozódott mennyiségű víz egyszerre tudott arra a pontra lecsapni, ahol egyébként a hajó tartózkodott. Ennek azért van jelentősége, mert nem csak a ki- és beszálláshoz szükséges nyílások vannak egy hajó fedélzetén, amelyen keresztül például az utasok közlekednek, vagy jetskiket, más vízijárműveket tesznek vízre és emelnek ki onnan, ablakok ilyenek, hanem adott esetben a gépház és az ott elhelyezett gépek szellőzését biztosító légbeszívó rendszereknek a nyílásai is. Tehát, hogyha egy ilyen típusú, nagy mennyiségű, a pillanat tört része alatt a fedélzetre kerülő víz jelenik meg ezeknek a nyílásoknak a környezetében, akkor ugye ezeknek a plusz elárasztási tényezőjét is figyelembe kell venni az egyébként a hajó testen jelenlévő nyílások mellett. Ezt a hajót egy olasz cég gyártotta, a Sea Group, és ennek van egy vezérigazgatója, Giovanni Constantinónak hívják. Ő azt nyilatkozta, hogy szerinte a tragédiát hibák nagyon hosszú sorozata okozta. Megint a nyomozó hatóság és a szakértők dolga, hogy ezt majd megállapítsa, és a bíróság fogja kimondani az ítéletet. De a mobiltőkesúlyjal kapcsolatban, a horgonnyal kapcsolatban, egy állítólag nyitva lévő úgynevezett fürdőplatformmal kapcsolatban azért már most tesznek fel a kapitánynak a nyomozók kérdéseket. Ezekkel mi volt, ha volt probléma?
Ugyanez, amit az előbb elmondtam, tehát hogy a nyitott állapota ezeknek a nyílásoknak mind egy veszélyes helyzetet eredményezhetett elő, hiszen beáramolhatott rajtuk keresztül a víz a hajótestbe. Ahogy azt az előbb el is mondtam, az első számítások nem igazolják azt, hogy ezeknek az elárasztási tényezője akkora lenne, hogy a túlélői beszámolókban megadott idő alatt képesek lettek volna elsüllyeszteni a hajót. Tehát ezért mondják azt, hogy kellett ehhez még valami. Mindazonáltal az egy nagyon érdekes felvetés, amit a hajógyár tulajdonosa, igazgatója megfogalmazott, hiszen már az első világháborúban is, az 1916-os jutlandi ütközet idején, amikor ugye a német hajók jelentős károkat szenvedtek el a brit ellenfeleik találatai nyomán, a hazatérő sérült hajók kapitányai ugye azzal védekeztek, amikor számon kérték őket, hogy mindent az előírások szerint csináltunk. Erre ugye a német hadvezetés azzal válaszolt, hogy ha mindent az előírások szerint csináltunk, és ez az eredmény, akkor az előírások nem jók. Na most ez ugye klasszikus okkenborotvája helyzet, itt is ez történhetett, tehát hogyha ez a hajó tökéletesen meg volt tervezve, és mégis ez az eredmény, akkor itt jó eséllyel igaza van a hajótervező vállalat tulajdonosának, hogy akkor valószínűleg valamilyen üzemeltetési körülmény, hiba járulhatott hozzá ahhoz, hogy mégsem tudott tökéletesen működni a tökéletesen megtervezett hajó. Ezt fogja a vizsgálat kideríteni. Például azt is, hogy miért nem vonta fel a kapitány a horgonyt egy ilyen helyzetben? A horgony kérdése összetettebb ennél. Vannak, akik azt mondják, hogy fel kellett volna vonni a horgonyt, ez akkor igaz, hogyha egyébként van manőverezési lehetőség. Ugyanis amennyiben a horgony kitart, és a hajó tartósan rögzíti, akkor az azzal a hajó számára egyébként előnyös, és a túlélő képességét növelő hatással jár, hogy mindig a hajó orra a legkisebb pontja, és egyben a legáramvonalasabban kiképzett része néz szembe a viharral. Ebben az esetben sokkal nagyobb a hajó túlélő képessége. Míg hogyha leszakad a horgonyáról, de nem manőverképes, nincs géperő, nincs vitorlázási lehetőség, stb., akkor ki van szolgáltatva az uralkodó széliránynak, és az természetes módon be fogja fordítani keresztbe. Vagyis az addigi előnyös helyzet a legelőnytelenebbre fog változni, hiszen egy óriási felületű, nagy billentőnyomatékot generáló felületre fog a szél a teljes nyomásával ránehezedni, ami a hajó túlélő képességét jelentősen csökkenti. 7-en haltak meg ebben a tragédiában, 15-en megmenekültek. A hajó legkülönlegesebb, legfontosabb utasai haltak meg, köztük a jármű tulajdonosa. Ráadásul mindannyian odabent, még a fedélzetre sem jutottak fel. A legénységből egy ember halt meg, a hajószakács. Tehát nem is a szó klasszikus értelmében tengerész. A kapitány is túlélte. Ez hogyan lehetséges? Már gyermekkorában megtanulja az ember az ifjúsági regényekből, hogy a kapitány hagyja el utoljára a süllyedő hajót. Nem tudjuk, hogy a kapitány mikor hagyta el a süllyedő hajót, tehát lehet, hogy ő volt az utolsó, mármint azok közül, akik túlélték, az minden esetre valóban elgondolkodtató, hogy mi lehet az oka annak, hogy az utasok, tehát akik rá voltak bízva a személyzet gondjaira, ilyen kis mértékben, ilyen kis százalékban élték túl a tragédiát. Ennek 3 oka lehet. Az egyik az, hogy hol helyezkedtek el. Ugye az utasfedélzetek és az utaskabinok a hajó mélyén voltak. Tehát onnan, amíg feljutnak a szabad fedélzet részre, onnan a menekülést meg lehet kezdeni, egy bizonyos időnek el kellett tennie. A másik körülmény az, hogy mikor történt a baleset. Ugye ez olyan időben, amikor ezek az emberek nagy valószínűséggel már aludtak. Ráadásul éjszaka. Ez ugye mind a reakcióidőt, mind a helyzetfelismerő képességet befolyásolja, nem feltétlenül az előnyére. A harmadik tényező pedig az, amit a korábbiakban már említettem, hogy milyen mértékben voltak képesek ezek a személyek a menekülésre annál fogva, hogy megtanulták azt. Tehát például a beszállításkor a kötelező biztonsági gyakorlatokat elvégezték-e, részt vettek-e ilyenen. Tudta-e mindenki álmából is felkeltve, hogy mi a dolga? Ugye az eredmény ismeretében megkockáztathatom, hogy nem. És nyilvánvalóan a hatósági vizsgálat is erre az irányra fog majd kitérni, és azt gyanítom az eddigi vádemelésekből, hogy az ügyészek gondolkodása is ebbe az irányba mutat. No, de nem úgy van, hogy a fedélzeten mindig van valaki a legénységből, és hogyha ilyesmi történik, bármennyire is képzetlen az ő utasa, bármennyire is ő a tulajdonos, gazdag, híres és befolyásos, akkor villámgyorsan fölveri, kirángatja a fedélzetre, utasításokkal látja el. Mi a protokoll egy ilyen helyzetben? Pontosan ezért vonták vádemelés alá Matthew Griffiths őrszolgálatos matrózt, aki a történtek idején az őrszolgálatos matróz feladatait ellátta. Hozzá hasonlóan egyébként a hajó személyzetének más tagjait is, Tim Parker Eaton-t, a gépésztisztet, akinek ugye az lett volna a feladata, hogy géperőt biztosítson a hajónak a szélben történő megfelelő manőverezés számára, és hát a kapitányt is tulajdonképpen ezzel összefüggésben helyezték vád alá, amennyiben ezek a személyek is az ő parancsnoksága alá tartoztak, mint ahogy
a fedélzeten tartózkodó utasok testi épsége is az ő felelősségére volt bízva, a hajóéról nem is beszélve. A legénység a kapitánnyal együtt elhagyhatja a hajót, ha tudja, hogy a hajótestben még utasok vannak? Ugye erről a hajó elhagyásról gyakran úgy beszélünk, és úgy érzem egy kicsit, hogy ebben a kontextusban is most így jelenik meg, mintha ez egy akaratlagos esemény lenne. Nyilván bele is eshettek a vízbe. Így van. Főleg akkor, hogyha a hajó felborul. Na most ugye a túlélők között van az a fiatal hölgy, a Charlotte Golunski, aki ugye a saját egyéves lányát a kezei között, illetve a feje fölé emelve tartotta távol a hullámoktól, amennyire tudta, és ugye a kicsi ennek köszönheti a túlélését. Ő beszámolt arról, hogy ellentétben a többi utassal ő nem a fedélzet alatt a kabinban töltötte az éjszakát, hanem a fedélzeten, szabad területen. És amikor a vihar kialakult, és a hajó a horgonyáról végül is leszakadt, akkor ő beleesett a vízbe. Ha ugyanezt történt a többiekkel, akkor ugye ez a kérdés, hogy a hajó elhagyás hogy történt, hogy nem történt, ez ebben az értelemben nem vethető föl. És ugye ha ez valóban olyan gyorsan történt, ahogy ő elmondta, hogy 2 perc alatt, akkor gyakorlatilag azoknak a biztonsági előírásoknak az érvényesítésére, mert az őrszolgálatos feladata valóban, hogy verje föl az alvókat, gondoskodjon az ő épségben történő fedélzetre jutásáról, a hajó elhagyásról, stb. Ez mind olyan dolog, amit 2 perc alatt megvalósítani aligha lehetséges. Nyilvánvaló, amennyiben lehetséges, akkor egy ilyen hajónak van mentőcsónakja, és ilyen körülmények között az használható? Természetesen, hiszen azok, akik túlélték, ugyanígy élhették túl. Ugye a fedélzeten több helyen is van olyan felfújható, illetve vízbe kerülve önmagától felfújódó mentőeszköz, mentőtutaj, ami ilyen esetekben biztosíthatja a túlélést. Az a 15 ember is, aki végül is a vízbe került, ennek köszönhetően élte túl a tragédiát. Hol van most a roncs? Mennyire mélyen, mennyit sodródott el attól a helytől, ahol a tragédia kezdődött? Hogyan kell ezt elképzelni? Eredetileg a hajó Szicília északi partjai mentén keletről nyugati irányba hajózott, és gyakorlatilag Milazzót, tehát nagyjából a fordulópontot elhagyva a Lipari-szigetek között tett egy utat, onnan kanyarodott vissza a Szicília partjaihoz, és Palermót megközelítve vetett horgonyt Porticello kikötője előtt a parttól 700 méterre. Ezen a ponton a mederviszonyok már megváltoztak, tehát a partközeli 5-15 méteres mélységet egy nagyobb 35-39 méteres mélység váltotta föl. Ez egyébként a hajó szempontjából sokkal ideálisabbnak tekinthető, mint a sekélyebb vízfelület, hiszen a sekélyebb vízben a visszaverődése is a hullámoknak jelentősebb, a hullámhatásot jóval nagyobb igénybevételt jelenthetett volna. Erre tekintettel a horgonyzóhely megválasztása feltételezhetően inkább előnyös, mint hátrányos volt. Ez a roncs kutatását azonban egy kissé megnehezíti, hiszen nagyobb mélységbe kell a búvároknak leereszkedni. Ennek ellenére ezt a feladatot mind a hajó belsejű mereket, holttestek felszínre hozatala kapcsán, mind a műszaki szempontból fontos kérdésekre történő válaszadás érdekében azóta is folyamatosan végzik. Ugye a helyi ügyészség kiemelte, hogy ahhoz, hogy az összes a vádemelés szempontjából, illetve a végső ítélethozatal szempontjából szükséges kérdést tisztán lássák, elkerülhetetlenül fontosnak tartják a hajó felszínre hozatalát. Ez a munka tehát folytatódni fog. Milyen körülmények uralkodnak most ott, ahol a búvároknak meg kell vizsgálniuk ezt a roncsot? Ez egy 40 méteres mélység. A látási viszonyok viszonylag jók, mint általában Szicília északi partjai mentén. Ennek ellenére ez már egy olyan feladat, kifejezetten amiatt, hogy hajó belsőt kell kutatni, tehát egy zárt térben történő merülést kell végrehajtani, ami technikai feladatnak minősül. Maga a mélység az önmagában ezt nem indokolná, azonban a zárt térben történő húzamos munkavégzés mindenképpen. Ön sokat tud erről, hiszen az előbbi titulusait még megtolthatjuk ez eggyel, a Magyar Búvár Szakszövetség tudományos alelnöke is, úgyhogy erről következik most néhány részlet. Egyáltalán mennyi idő, amíg lejutnak, mennyi időt lehetnek lent, és mennyi idő, amíg feljutnak, ez jóval nehezebb, mint ahogy az ember a sznorkelezős tapasztalataiból gondolná. Ez attól is függ, hogy milyen technikával merülnek, hiszen ma már nem feltétlenül csak azok a technikák elérhetők, mint akár 5-10-20 évvel ezelőtt. Ma már a zárt rendszerű újralégzőkkel történő merülés sokkal hosszabb fenékidőt biztosít a búvároknak. Természetesen ezzel arányosan hosszabb kiegyenlítési időt is kell eltölteniük a víz alatt, amíg újra a felszínre emelkedhetnek. Bocsánat, mi az, hogy zárt rendszerű újralégző? Fentről kap az ember oxigént? Nem, hanem gyakorlatilag egy olyan magával vitt fix levegő mennyiség kering egy zárt rendszerben, amit a kilégzést követően a széndioxidtól meg tudnak tisztítani, és újra belélegezhető oxigénnál alakítja a rendszer. Tehát mindaddig, ameddig a megfelelő szűrőkkel ez
a tisztítási, szűrési folyamat garantálható, addig elvileg a búvár is lent tud maradni, és hasznos munkát tud végezni. Ennek az észszerű felső határát az az időtartam szabja meg, ami időt a felszínre emelkedés közben a búvárnak el kell töltenie ahhoz, hogy biztonságos legyen számára a felemelkedés, és egyébként a vérben oldott gázok semmiképpen se vezethessenek légembóliához a szervezetében. Na most erre tekintettel, vagy ezekre a korlátokra tekintettel végzik a búvárok jelenleg is a feladataikat. Maga a lejutás az nagyon gyorsan megy, hiszen ugye a saját súlyuknál, illetve az egyébként magukkal vitt tárgyak súlyánál fogva merülnek a mélybe. Ott a megfelelő ideig attól függően, hogy ezzel az ártrendszerű újralégzőkészülékkel vannak-e lent, vagy pedig a hagyományos technológiával végezhetnek rövidebb vagy hosszabb hasznos munkát, és ezt követően emelkedhetnek ismét a felszínre, a mélyben töltött idő függvényében rövidebb vagy hosszabb időn keresztül. Mit jelent az, hogy rövidebb vagy hosszabb munkát végeznek odalent? Például ennek a hajónak a roncsánál perceket, fél órát, órákat lehetnek Egy ilyen 40 méteres mélységben hagyományos technológiával a felszíntől távol 15-20 perces hasznos munkavégzés az órákig tartó felemelkedést igényel. Nyilvánvalóan, hogyha jóval több időt töltenek a mélyben, ez a felemelkedéshez szükséges idő is ennyivel nő. Mennyi lehet ez most az ott dolgozó búvár kollégáknál? Nem tudom, mert nem tudom, milyen felszereléssel merülnek. Ettől függ természetesen, de egyáltalán mit látnak, vagy hogyan látnak ott, és rendkívül fontos munkát végeznek, hiszen itt már bűncselekmények miatt nyomoz a hatóság, nem egy csak, vagy lehet, hogy nem csak egy balesetnek az okait kell megvizsgálni. Hogyan tudnak ott egyáltalán tájékozódni, hogyan tudnak bejutni a hajótestbe, hogyan tudják megtalálni a holttesteket? Ugye a holttestek felszíne hozatala volt az első olyan feladat, ami miatt a búvárok segítségére, közreműködésére szükség volt. Nyilván kegyeleti okokból is egyrészt, másrészt pedig a folyamatban lévő büntető eljárás szempontjából bizonyult ez fontosnak. Ezt a feladatot a hétvégén elvégezték, az utolsó holttestet is sikerült visszanyerni, így a továbbiakban a búvárok közreműködésére elsősorban a műszaki mentés, illetve a roncsmentés feladata szempontjából van szükség. Ez pedig ugye a folyamatban lévő büntető eljárást szolgálja majd a kinyerhető információ révén. Kezdetben ellentmondásos információk láttak napvilágot arról, hogy a hajótest milyen állapotban is van, de már az egyre jobban hozzáférhető részletek alapján végül is összeállt a kép, hogy a hajótest az oldalán fekszik, és abban a tekintetben teljesen épp, hogy a korábbi közlésekkel ellentétben sem az árbóca, sem a tőkesúlya nem tört le róla. Ezen túlmenően a hajótest oldalán, látható oldalán nincsenek olyan külsérelmi nyomok, amik lékesedésre utalnának. Természetesen arra vonatkozóan, hogy az hajó oldalába egyébként beépített nyilászárók milyen állapotban vannak, nyitva, csukva, van-e rajtuk bármi olyan sérülés vagy egyéb körülmény, ami a rendeltetésszerű használatukat kizárta, akadályozta volna, erre vonatkozóan közlések még nem hangzottak el. A beltérben dolgozó, a holttesteket a felszínre hozó búvárok azonban elmondták, hogy a hajótesten belül meglehetősen nagy az összevisszaság, ami részben érthető, hiszen a hajón nagyon sok olyan tárgy van, ami egyébként nincsen mozdíthatatlanul rögzítve. Ezek az elsüllyedéskor, illetve a felboruláskor nyilvánvalóan más pozícióba kerültek. Ami számomra érdekes volt, az inkább az, de lehet, hogy ez csak fordítási hiba volt, hogy arról is beszámolt a magyar nyelvű sajtó, hogy kábeleket találtak. Én azt gondolom, hogy inkább, de ugye nem volt alkalmam visszakutatni, hogy melyik forrást dolgozták fel a magyar sajtóban. Gyanúm, hogy itt a kötélzetre utaltak inkább. Tehát nem feltétlenül a belső térben vannak az eredetileg beépített kábelek, amelyek rejtve falburkolatok mögött voltak megtalálhatók a hajóban elszabadulva, bár ezt sem lehet kizárni. Minden esetre egy-egy ilyen hajó mindenképpen a kialakításánál alkalmazott luxus mértékétől függetlenül egy olyan zárt tér, ami ilyen elsüllyedt esetben akadókkal, törmelékkel van tele. És mint ilyen potenciálisan veszélyes a beltérben munkát végző búvárok számára. Ezért minden olyan feladatot, amit nekik el kell végezni, egy alapos hajóismerettel kell elkezdenünk. Föl kell készülniük arról, vagy abból, hogy mi várhat rájuk majd azon a helyen, ahova merülnek. Tehát alapvetően biztos vagyok benne, hogy a hajó tervrajzait nagyon alaposan tanulmányozták, azokat az elérési útvonalakat, amelyeken keresztül meg tudták közelíteni a holttestek feltalálási helyét, azt nekik előre, már a parton a merülés megkezdése előtt alaposan meg kellett ismerni. Hogyan tudják a holttesteket méltó módon
kiszabadítani és a felszínre hozni. Egyáltalán ezt a saját kezükben hozzák fel a búvárok? Maga a víz jelenléte már önmagában nagy kihívást jelent a kegyeletes bánásmód szempontjából, hiszen a víz átjárja a sejteket, degradálja a köztük lévő kapcsolatokat, felpuhítja a szövetes állományt, így egy-egy adott esetben hosszabb időn keresztül a víz alatt lévő holttestnek a kegyeletes kezelése az igen nagy körültekintést igényel. Talán a magyar közönség emlékszik az Estonia komphajó balesetére, amelyik a Balti-tengeren járt szerencsétlenül, és máig tisztázatlan körülmények között süllyedt el. A svéd hatóságok a finn parti őrséggel együttműködésben a tragédiát követő viszonylag rövid időn belül megtalálták a holttesteket, és ugye kísérletet is tettek a felhozatalukra. Tehát onnan már lehet tudni, hogy ez egy olyan munka, amit semmiképpen sem puszta kézzel, semmiképpen sem a holttestek szabadon hagyásával végeznek el, hanem zárható zsákokban. És ez biztosítja azt, hogy minden tekintetben a lehető legnagyobb körültekintéssel tudjanak eljárni ahhoz, hogy a túlélők visszakaphassák a szeretteik földi maradványait. Hogyan látnak ilyen mélységben a búvárok? Nagyon erős lámpákkal dolgoznak? Azok egyáltalán meg tudják világítani ezt a nagyon veszélyes, mindenféle bútorokkal és egyebekkel összezsúfolt teret? Természetesen. Sőt, ugye a beltéri merülés szabályaira tekintettel ilyenkor egy kötélpályát is kell kiépíteniük a hajótesten belül. Ugye ez több mindenben segít. Egyrészt a tájékozódásukat is segíti, tehát ha bármilyen oknál fogva váratlanul megváltoznának a látási viszonyok a hajótesten belül, akkor is a kötél mentén tájékozódva képesek oda és vissza bejárni azt az útvonalat, ami ahhoz szükséges, hogy a munkát el tudják végezni, illetve a hajótestet biztonságosan elhagyhassák. Ez egyszer mind tárgyak mozgatására, vagy adott esetben a holttestek mozgatására is felhasználható, attól függően, hogy milyen módszerrel építik ki. Tehát ha ez nem kötélből van, hanem kábel, vannak olyan rögzítési pontok adott esetben, ahova tárgymozgatásra is alkalmassá tehető, akkor adott esetben ki lehet építeni olyan kötélpályát, amelyen keresztül még ez is megvalósítható. Tekintve, hogy bűncselekmény gyanúja miatt nyomozás van folyamatban ennek az esetnek a kapcsán, ha ott lent a búvárok megmozdítanak valamit, már pedig meg kell mozdítaniuk, akkor lehet, hogy bizonyítékokat semmisítenek meg. Az olasz sajtóban például olvastam, hogy nem fértek hozzá a kabinokhoz egy ideig, ahol a holttestek voltak, mert azokat bútorok torlaszolták el. Holott a nyomozó hatóság vélhetően szerette volna megállapítani, ha már bűncselekmény gyanúja merült fel, hogy azok a bútorok süllyedés előtt vagy után kerültek oda. Itt nyilván egy észszerű határt kell szabni. Én azt gondolom, de erre vonatkozóan semmilyen információm nincs, tehát ez pusztán csak egy logikus feltételezés, ha úgy tetszik a vérmesebbek számára, akkor találgatás a részemről, hogy éppen a történtek jellegére és a megindult eljárásra tekintettel mindenképpen egy képrögzítés előzte meg, bármilyen módon is avatkoztak be a helyszíni viszonyokba, tehát bármilyen tárgy arrébb mozdítását meg kellett előznie egy olyan képrögzítésnek, történjen ez akár a sisakkamerákon keresztül, akár állóképek rögzítésén keresztül, ami később az eredeti állapotnak a tanulmányozását lehetővé teszi. Fontos bizonyítékokat keresnek, hiszen vélhetően nem csak a holttesteket, hanem sok minden mást is fel kell hozni. Ezt a búvárok hozzák fel, vagy ezeket felvontatják valahogy? Ugye maga a hajóroncs kiemelés akár ebből a mélységből is ma már megvalósítható. Talán jól emlékeznek rá a hallgatók, amikor a szerencsétlenül járt orosz tenger alatt járó a Kurszk hajótestét hozták a felszínre. Az ennél jóval, de nagyobb feladat elé állította a kiemelést végző céget. Ha azt meg tudták oldani, ezt is meg fogják tudni oldani. A kérdés az itt sokkal inkább az, amire ön is utalt az előző kérdés kapcsán, hogy megvalósítható ez anélkül, hogy nyomok tűnnének el, vagy adott esetben olyan új külsérelmi nyomok keletkeznének a hajón, amelyeket téves következtetésekre lehetne tovább felhasználni. Nyilván a legsürgetőbb feladat az, miután az ügyészség elrendelte a hajótest felszínre hozatalát, amelynek a költségét egyébként majd a túlélők fogják viselni, tehát ez nem az olasz állam terhére esik, hanem a tulajdonosokéra, hogy előzetesen azokat a beavatkozásokat kell elvégezni, amelyek a szennyező anyagoknak a kiszabadulásával fenyegetnek. Ez potenciálisan az üzemanyagtartály eltávolítását, illetve sokkal prózaibb, de annál indokoltabb a fekáliatartályok eltávolítását jelenti. Ezeknek az elvégzését követően kerülhet csak szóba az, hogy magát a tengerfenéken heverő hajótestet hogyan emeljék majd ki.
Amikor kiemelik, akkor milyen szakértők hogyan vizsgálják meg ezt a roncsot? Ennek most különös jelentősége van, feltételezem centiméterről centiméterre fogják megnézni. Ez minden bizonnyal így van, sőt, tulajdonképpen amikor arra utaltam, hogy a Hajótervezők Királyi Intézete már most megfogalmazott bizonyos álláspontot a kérdésben, én megkockáztatom, már most zajlik ez a folyamat. Tehát a helyszínen járt búvárok által közvetített kép, az ő elmondásukból kibontakozó helyzetelemzés alapot ad arra, hogy a vizsgálatot már megkezdjék. Nyilvánvalóan a roncsok felszíne hozatala ezt csak megerősíteni tudja. Azokat a feltételezéseket, amelyeket ezek alapján, a képek alapján már most megtesznek. Természetesen arra vonatkozóan, hogy végül is mi okozta a hajó elsüllyedését, meggyőződésem, hogy egy hosszabb vizsgálat fog majd fényderíteni. Ezt egyébként már az olasz hatóságok is kilátásba helyezték. Azt mondták, hogy 8 hónapnál rövidebb idő alatt senki ne várjon eredményt tőlük. Ez a roncs felszíne hozatalát követően kezdődő 8 hónapos időtartamot jelenti, ami nyilvánvalóan indokoltnak tűnik, ha arra gondolunk, hogy amikor a műsor előző részében az időjárási viszonyokról, a hirtelen megváltozó körülményekről beszéltünk, egy sor lehetőséget számításba kell venniük. Ilyenek például azok a bizonyos nyílászárók is, amelyeknek az állapota kulcskérdés, és amellett, hogy az előzetesen elvégzett számítások alapján ezeken keresztül nem juthatott annyi víz a hajótestbe, amennyi a túlélők beszámolóiban körvonalazott idő alatt képes lett volna elsüllyeszteni a hajót, természetszerűleg adódik a kérdés, hogy akkor hol máshol jutott be a víz. Nyilvánvalóan ez lesz az a fő momentum, amire elsődlegesen várnak választ a felszínre hozott roncsok elemzése során. Majd amikor felszínre hozzák, és utána talán 8 hónap múlva lesz eredmény, de odalent a vizsgálat, a búvárok munkája, meddig tarthat valószínűleg, és mikor emelhetik ki a roncsot? Amennyiben megszületik a döntés arról, hogy a roncsokat felszínre kell hozni, ez ugye részben már megszületett, ahogy mondtam, az ügyészség beavatkozása nyomán, de a szennyezőanyagok eltávolítását követően egy olyan tervezési folyamat fogja majd a kezdetét venni, ami a részleteit fogja megtervezni ennek a felszínre hozatalnak, ütemezéssel, költségtervvel együtt. Ebben a szakaszban a búvárok legfontosabb feladata az lesz, hogy azokat a rögzítési pontokat megtalálják a hajón, amelyek a felszínre hozatal kiválasztott módjának a végrehajtását megkönnyítik. Amint ez megvan, és a tervezők jóváhagyják a kiemelésnek ezt a választott módját és a kiválasztott rögzítési pontok használatát, akkor ott rögzíteni kell azokat az eszközöket, amelyeknek a segítségével elvégezhető a felszínre hozatal feladata. Ezt követően a hajót a parton fogják elhelyezni, és ott fogják folytatni a további helyszíni vizsgálatokat az erre kirendelt szakértők, akik elsősorban hajóépítőmérnökök lesznek, kisebb mértékben pedig a hajó kezelésében járatos szakemberek, jaknavigátorok, illetve egyéb olyan testületek, szakértő képviselői, akiknek a hajókezelés rendszeres feladatának ellátása és a szakszerűségről történő nyilatkozattétel a feladata. Komoly munkát végeznek a búvárok, nem kapkodó idegbetegeknek való feladat ez, de ami odalent van, az mind potenciális bizonyíték, és ami odalent van, az mind pusztul túl sokáig, emiatt nem is lehet húzni azért, ugye? Hát a szerves anyagok pusztulnak, tehát itt ugye a belátható időtávról van szó, és ez nem egy extrém viharoknak vagy erős áramlásoknak kitett helyszín, hiszen egy kikötőről beszélünk. Ebben az esetben én nem tartanék olyan mértékű megváltozásától a roncsoknak, amelyek akár a természetes állagromlás, akár más tényező kapcsán bizonyítékok eltűnésével vagy megsemmisülésével fenyegetnének. Gondoljunk csak arra, hogy munkám során én magam is többször vonultam be hajóroncsoknak, akár több mint 100 évvel ezelőtt elsüllyedt hajóroncsoknak az elemzésébe. Amennyiben a megfelelő hajószerkezettani ismeretekkel rendelkezik az, aki a vizsgálatot végzi, a roncs állapotából kiindulva és az eredeti szerkezet ismeretében még ennyi idő eltelte után is képes helytálló következtetéseket levonni arra vonatkozóan, hogy mi és miért történt. Úgyhogy ebből a szempontból minden egyes roncs, függetlenül attól, hogy per pillanat éppen milyen állapotban van, val arról a folyamatról, amelyik végbe megy vele, függetlenül attól, hogy ez a folyamatnak az a része, ami az elsüllyedéskor ment végbe, vagy ami az azóta eltelt idő alatt ment végbe. Ezek elkülöníthetők egy bizonyos határig egymástól. Természetesen van az a határ, ami után már nem, mert a hajó csak úgy néz ki a tengerfenéken, mint egy doboz szanaszéjjel dobált puzzle kirakós elemei. Ebben az esetben már nem lehet arra következtetni, hogy melyik kár mikor keletkezett, de hát itt még nem vagyunk ilyen távon. Tehát ugye 8 hónapon belülre
várjuk a kiemelést, úgyhogy ez alatt a 8 hónap alatt nem fognak olyan helyrehozhatatlan károk történni, amik a következtetések levonását megakadályoznák. A kiemelés után a roncs egyben marad, vagy a vizsgálatok miatt szét kell bontani? Az árbóc eltávolítását valószínűnek tartom. Ez azonban jelenleg szintén csak egy feltételezés a részemről, de ha belegondolunk, hogy egy 65 méteres hajót kell kiemelni, aminek 75 méter hosszú árbóca van, ez indokolatlanul megnehezíteni a feladatot. Nem ez a legfontosabb, hiszen emberek haltak meg, és lehet, hogy bűncselekmény, lehet, hogy baleset történt, de ez mégiscsak egy méregdrága, több 10 millió angol fontba kerülő hajó volt. Hogyha nem pusztítja el, már pedig azt mondta, hogy nem pusztítja el oda lent a víz, akkor ez még használható lehet később? Meglepődnék, ha bárki azt a döntést hozná, hogy használni kívánna a hajót. Már csak a fedélzeten történt tragédia jellegére tekintettel sem. Meg hát gondoljunk bele abba, hogy itt egy olyan család túlélő tagjai fogják viselni ennek az egésznek a költségét, akik a szeretteiket elvesztették ezen a hajón. Nem hiszem, hogy valaha is arra gondolnának, hogy ők ennek a hajónak a fedélzetére szívesen lépnének újra. Vannak általános tanulságai bizonyára ennek az esetnek. A többi hajós milyen tapasztalatokat, milyen tanulságokat szűrhet le abból, ami történt? Akár bűncselekmény, akár baleset történt. Azok a hajósok, akikkel eddig volt alkalmam beszélni erről, mindegy előre a döbbenet állapotában vannak, és nem értik, hogy mindez hogyan következhetett be. A következő fázis, mint úgy általában a gyászfeldolgozás fázisainak a szokásos rendjében, az egy olyan következő periódus lehet vélhetően, amikor ugye mindenki belegondol abba, hogy ővele is megtörténhetett volna. És természetesen a folyamatban lévő vizsgálat eredményei, amint megszületnek és megismerhetővé válnak, ugyancsak segítenek majd abban, hogy ezeket az ön által is említett általános tanulságokat levonhassuk. Azonban még anélkül, hogy megelőlegeznénk ezeket a következményeket vagy következtetéseket, mindenképpen utalni kell arra, hogy maga az eredmény, ami bekövetkezett, szinte anélkül, hogy felelősöket keresnénk, vagy bárkire is rámutatnánk, önmagában mutatja, hogy valami nem ment jól. És ugye ezt, hogy mi volt az pontosan, amin félre siklott ez a hajóút, ezt célszerű megtalálni. Mert akkor lehet a jövőre vonatkozóan bármilyen szükséges változtatást megtervezni, végrehajtani, legyen az akár a hajótervezésben, akár a hajókezelésben végrehajtandó változtatás. Szedjük akkor össze, amit talán el lehet mondani, ön jogász is, és hajós ember is. Mi az, ami érthetetlen, és mi az, ami konkrétan gyanús a történtekben? Ami érthetetlennek tűnik, az mindenképpen a megelőző biztonsági intézkedések, elhárító intézkedéseknek a látszólagos hiánya. Nem tudjuk, hogy ezek hiányoztak-e, ezt szeretném hangsúlyozni. Minden esetre az, hogy egy ilyen mértékű katasztrófa bekövetkezhetett, fölveti azt az igényt, hogy az ember választ kapjon erre a kérdésre, hogy igen, minden protokoll szerint zajlott, beleértve abba is, amit mondtam önnek, hogy a hajóra lépéskor meg kell tartani a szükséges biztonsági felkészítést. Történt ilyen? Akkor az őrszó... Bocsánat, ez sokat gyára mondja, akkor öntsünk tiszta vizet a pohárba, hogyha ott van a tulajdonos a hajón, aki világhírű, elképesztően gazdag és nagyon befolyásos, akkor a legénység az nem meri felszólítani arra, hogy végezze el ezt a protokollt, mert megsértődne az utas és csuklóztatásnak gondolna? Ez nem ilyen kérdés, és ezt a polgári személyeknek is, tehát akik nem hajósként tartózkodnak a fedélzeten, azoknak is be kell látni. Ugye nem véletlenül mondják, hogy a fedélzeten, egy hajó fedélzetén az Isten után a kapitány az első. Tehát ennek a szerepnek meg kell tudnia felelni minden kapitánynak, akire utasok vannak rábízva. Ezt értem, hogy meg kell felelnie, de ez a valóságban is így van? Tehát a nagy tengerjáró hajókon az utasok jobban figyelnek mondjuk a biztonsági protokoll előadására, mint mondjuk a repülőgépeken az utasok, akik általában nem figyelnek? Ez olyannyira, ugye nem is tudnánk maguknak megengedni, hogy ne figyeljenek. Ugye egy tengerjáró hajó, ha már ön szóba hozta, annyival nagyobb, mint egy repülőgép utastere. Ugye az utastérben ott van mindenki a székéhez szíjazva, és igen, egy kötelező plusznak fogja fel azt, hogy most egy kicsit figyelni kell azokra, akik elmagyarázzák azokat az ismereteket, amiket egyébként a gyakorlott repülőutasok egyébként is unásig ismételve hallottak már. Egy tengerjárón nem ez a helyzet, mert ott oda kell menni a kijelölt gyülekező pontra, ahonnan a mentőcsónakokba szállás majd megindul. Ebben az esetben, ugye, mivel egy hajó az több fedélzet magas, még a legkisebb is 3-4 fedélzet magas, de a mostani igazán nagyok azok 8-11 fedélzettel emelkednek a vízfelszín fölé. Tehát adott esetben a vízfelszín közeli fedélzetről bizony föl kell gyalogolni a 11. emeletre, ha úgy tetszik, vagy a mentőcsónak állásokat tartalmazó fedélzetre, és ott el kell játszani, hogy mi akkor most felöltjük a mentőmellényt, csónakba fogunk szállni, meg kell
kell ismerni azt a tisztet, aki mindeközben bennünket irányít, meg kell ismernünk azokat a vezényszavakat, amelyek ilyenkor elhangoznak, fel kell nőnünk a feladathoz, hogy adott esetben rászoruló utastársainkat segítsük, és ezt olyan módon is hangsúlyozzák, nyomatékosítják, hogy mindezt szintidőre kell produkálni. Mi még az érthetetlen vagy gyanús? Ugye az időjárási viszonyoknak a hirtelen megváltozása, ahogy említettem, az éppen szolgálhat olyan meglepetéssel, főleg ugye az esti órákra tekintettel, ami valóban tud olyan helyzetet előállítani, mert a legénységet hosszabb, rövidebb ideig váratlanul éri. Na de hát azért mégiscsak egy tengerész személyzetről beszélünk, akik elképzelhetetlenül ne láttak volna viharokat. Még annak ellenére is, hogy a kapitány új-zélandi származású, a földközi tengeren hajózott. Biztosnak kellett lennie abban, hogy ezek a légköri jelenségek, akár légzuhatagról beszélünk, akár víztölcsőről beszélünk, előfordulhatnak. Csak a Szicíliát környező vizeken egy év alatt átlagosan 150 víztölcsért számolnak meg. Úgyhogy én azt nem értem, hogy ezeknek a gyakorlati tapasztalatoknak a birtokában, amelyek alappal feltételezhetők, hogy a kapitány rendelkezésére álltak, hiszen egy rutinos 51 éves, hosszú ideje hajózó kapitányról van szó, hogyan nem érvényesültek ebben a helyzetben? Mi volt az a körülmény, ami megakadályozta, hogy ezek a tapasztalatok a hajó és az utasok védelmében hasznosuljanak? Ez számomra mindenképpen egy olyan kérdés, amit nagyon kíváncsian fogok várni, hogy milyen válaszsal szolgál majd a folyamatban lévő vizsgálat erre a kérdésre. Ha jól érzékelem, akkor tehát egyelőre inkább értetlenség van, nem arról van szó, hogy most hajósok, kapitányok leülnek, és azt mondják, hogy na, én ezt biztos nem így fogom csinálni, hanem mintha arról lenne szó, hogy a hajó is alkalmas volt erre, a legénység is alkalmas volt erre, az utasoknak is alkalmasnak kellett volna lenniük arra, hogy ne ekkora tragédia történjen, vagy ne történjen halálos tragédia. Ezért mondtam azt a beszélgetésünk elején, hogy olyasmi történt, ami elvben nem történhetett volna meg. Ilyen értelemben, mint hajózás történeti szakírót kérdezem, ez a tragédia a hajózás tragédiáinak sajnálatosan hosszú történelmében milyen helyet foglal el? Bizonyos értelemben partikuláris, hiszen itt ugye akár az érintettek száma szempontjából, akár az érintett hajó típusa jellemző szempontjából, ugye egy kettelési célú magánhajóról van szó, ez semmiképpen sem egy világtörténelmet formáló esemény. Ugyanakkor, mint minden közlekedési baleset, ez is alkalmas arra, hogy a közlekedési biztonság növeléséhez hozzájáruljon. Ennek két feltétele van. Egyrészt, hogy kiderüljön, hogy mi történt, és miért történt, illetve, hogy amennyiben olyasmi történt, ami indokolja a biztonsági rendszabályok felülvizsgálatát, akkor ez a felülvizsgálat megtörténjen. Természetesen ennek még mind előtte vagyunk. Biztos vagyok azonban abban, ismerve mind az angol szász, mind az olasz tengerészeti hatóságok ezirányú elkötelezettségét, amit ugye legutóbb a Costa Concordia baleseti körülményének a kivizsgálásakor bizonyítottak, hogy az erre vonatkozó szándék, készség és képesség megvan bennük. Tehát ha olyan információ derül ki a vizsgálat eredményeképpen, ami ebbe az irányba mutat, hogy szükséges valamin változtatni, akkor a szükséges változtatások meg fognak történni. Nem hajósként, hanem jogászként azt kimerné mondani, vagy lemerné írni, hogyha szándékosság nem is történt, de valamilyen más jogszabálysértés történt, és az okozhatta, vagy hozzájárulhatott ehhez a tragédiához? Ugye, ahogy említettem is korábban, maga az eredmény, tehát hogy itt emberek haltak meg, fölveti annak az alapos gyanúját, hogy itt valamiféle szakmai szabályszegés bekövetkezhetett. Az, hogy ez milyen módon történt, szándékosan vagy gondatlanul, ezt a vizsgálat el fogja dönteni. De valami nem ment jól. És természetesen az is egy kérdés lehet, hogy esetleg úgy fordult elő ez az eredmény, hogy mindenki betartotta a szabályokat. Mert ha igen, akkor a szabályokon kell változtatni. Akkor viszont nincsen olyan személyi felelősségi kérdés, amit fel lehetne vetni. Tehát akkor sem a szándékosság, sem a gondatlanság nem megállapítható, hiszen akkor, ha mindenki a szabályok szerint járt el, és mégis ez az eredmény következett be, akkor szabályokon kell változtatni. Ilyenkor csak röviden a szabályokat megváltoztatják? Összeül igen. A hajós társadalom? Egy éve beszélgettünk a Titanichoz lemerülő Titán nevű hajó katasztrófájáról, most erről beszélgetünk. Ha van
tanulság, akkor azt levonják, és igen. egy év múlva tudunk arról beszélgetni, igen. hogy mondjuk emiatt a kettő miatt megváltoztattak valamilyen szabályt? Már a Titán esetében még mindig folyamatban lévő vizsgálatnak is egyébként ez a bevallott célja. Hiszen a balesetben akár a Titán balesetéről beszélünk, akár a Bayesian balesetéről, a tragédiában sajnálatos módon életüket vesztett személyeket nem tudja pótolni semmilyen vizsgálat. Ilyen szempontból a már elszenvedett veszteség is fog maradni. A túlélő hozzátartozók számára is. Viszont nem mindegy, hogy ez megismétlődhet-e. És ez a fajta folyamatos fejlesztés, a hibákból történő okulás alapvető jellemzője a közlekedési ágazatnak, és azon belül valamennyi alágazatnak is. Legyen szó akár a polgári repülésről, akár a hajózásról. E tekintetben biztos vagyok, hogy a fejlődésre számíthatunk, és alappal számíthatunk. Hajózni muszáj, de tanulni is muszáj. Az arénát hallották az Inforádióban. Balogh Tamás műemlékvédelmi szakjogász, hajóroncskutató, hajózás történeti szakíró, a Tudományos Ismeretterjesztő Társulat Hajózás Történeti Egyesületének elnöke volt a vendégünk. Köszönöm szépen a beszélgetést. Köszönöm a lehetőséget. Kedves hallgatóink, az arénát meghallgathatják az Infostart oldalán, és megnézhetik a YouTube-on. A műsor elkészítésében Módos Márton, Szécsi Ágnes, Illis László és Pauli Zoltán segített. Én Herceg Zsolt vagyok. Köszönöm szépen, hogy figyeltek ránk. A műsor támogatója a Hold, az év alapkezelője 2024-ben.